Sziasztok! Én Ország vagyok, és most nem indítottam el túl korán a gémet, úgyhogy most lehet, hogy elsőre nem is fog elindulni, de hát ez már csak így megy. De délelőtt elsőre indult, úgyhogy reménykedhetünk a legjobbakban. Lehet, hogy volt javítás, vagy bármi egyéb. Egyelőre még a Twitch nem tudja eldönteni, hogy jó-e az adás, vagy nem. Na, elindul, úgy nézem, úgyhogy ez most egy viszonylag pozitív tapasztalat a jelenlegi körülmények közt, illetve úgy nézem, hogy a kamerám is, mintha jó lenne. Hát sikerült talán megoldást találnom erre a problémára, de ettől függetlenül le kéne lassan cserélnem egy öreg kamerát. Bár még jól bírja a stapát, azért egy HD minőségben 60 FPS-sel elvileg eldöcög. És azért az egy ilyen facecamnek bőven jó. Bár nyilván, ha 4K-s adást csinálnék, akkor azért ez nem lenne olyan egyértelmű. De így, hogy csak Full HD-ban tolom, azért így nem olyan nagy gáz. Gyönyörű. Úgy néz ki, hogy minden működik. Fura, hogy most elsőre indult, ugye előző alkalmakkor nem akart. Nem tudom, mi változott meg igazából. Azt így nehéz eldönteni, hogy mitől. Az is lehet, hogy az Ubisoftban volt patch, mert ugye az Ubisoft Connect az szokott néha rosszalkodni. De hát azért Ubi. Az Ubi már csak ilyen. Íme. Az Indian War. Szerintem nem áll neki rosszul ez a fejfedő. Egyébként indiános nagyon, bár ez a köpeny tényleg nem annyira sugallja az indiános megjelenést. Most azt levesszük. Ez így lényegesen indiánosabb. Csak ez meg így már túlságosan. És meg nem tudom, ez így nem néz ki jól. Így még úgy, ahogy. Azt miért jelzi nekem annyira? Volt valami új? Mi új van? Ja, csak ez a lándzsa. Oh. Maxosra tegezzünk is. Most már. Na, ez az, így már azért van benne nyíl rendesen. Nem is tudom, visszategyük el, vagy ne tegyük vissza. Ez kicsit indiánosabb hatást kelt. You men, mount up and follow me. There's work to be done. Ja igen, most kell követnem Ivart. Miért érzem úgy, hogy Ivart állt erről az egészről amúgy? Nem tudom. Ivar? I should have seen this coming. I should have known he would come for the weakest of us. You opened a bloody wound when you killed Roderi's brother. Anything worth doing must be paid for in blood. Huh. In Quadford, you told me Rodri gave you that scar on your face. Is it a story worth telling? If not worth telling, it is worth remembering. Years ago, I was headed back from the Western Isle. They have got fighters there. I had taken a bit of a beating. Put me in a surly mood. I wanted blood and silver, nothing more.
So, me and my Drengir, sailing along the coast of Kemri, see a nice spot for landing, covered in mist. We drag our ships ashore. And just then, a cry came from atop a hillock. The troll-cursed Britons. The fog clears a bit. And there they are, all lined up. The biggest one calls out, "I am Rodri, king of this land. That means shit to me!" I scream back. I give my boys a nod. And we raise up our axes and charge before they take a breath. We have the numbers. But the Britons are clever. It's marshland. The bog catches our boots, sucks us to a standstill. One by one, Rodri cuts us to bits. He gets to me, lays his blade at my cheek, and gives me this nick. "Leave this land and give your people fair warning," he says. "Tell them King Rodri gave you that cut." "Hen shit," I say. Rodri laughs and lets me go. Quite a story, Ivar. Son of Ragnar, killer of kings, conqueror of England and the Western Isle. You have lived a saga worth 10. That I have. That sweat-sopped slug is just beyond those walls. May only be defeated by a dragon. My itching ass. He'll meet one all right. Send a message to your men. We can build a camp here and lay plans for a surprise attack. Jó, hát nem gond, rohamozzuk meg, aztán kész. Évar egyedül elintézi, nem kell ide senki. Jó, Ivar annyira akar, akkor mehet harcolni, de legutóbbi csatában is csak ide-oda rohangászott, mint a hülyék. Lehet, hogy a fejfedőt is elrejtem, és inkább visszarakom így. Ezt úgy már megszoktam, ezt a külsőt. Na, nézzük. Nem indiánkodunk most. There's my liberator. I'll do you proud, I will. Jó. I've been waiting to get back at these Britons ever since you broke me from that cage, Dane. The time is nigh. Ja, őt szabadítottam ki. Eivor, I'm ready to get back at them Britons. You'll not see me lagging behind doing nothing but looting corpses. Not this time. Jó. I am ready. What in the name of Loki have you done? Golden the dragon to help me slay Rodri. Now what say you, Wolf-Kissed? Are you ready for war? Rally the men, Ivar. Let's have at it. It is a good day to Nem die. nagy, de... The gate looks to be well defended. My men are Talán loading a segíthet. cart with cauldrons of oil. We will blast right through that fucking gate. Jó. Jussunk át azon a fucking géten. Na jó. Rodri! Show yourself! I am here, boneless Ragnarsson. How is it you come in force when our peace has been concluded? Do not mock us, whoreson! You splattered blood on our peace with the butchery of young Gelbert! Speak what nonsense you please, Dane. If you mean war, our defenses are sure. Gaze upon my face, king of crow food, and meet the dragon that will devour you! I see a spent old man playing at serpents. Enough talking, Ivar. Bring the oil cart and set the fires! When I am done with Rodri, I will tear the fat from his shanks and use it to fry our bread. Aha.
They've sent soldiers to stop our cause! Time has come for you! The daddy point. Még hogy felrobbantani nem lehet. Az visszafelé tolja, nem probléma. Let's go! Closer to the bloody gate! Race! Jó, egy pár nyílt talál, az nem vészes. Fire the fuse! Get back! I'll light it up. Én azért közelebb toltam volna, de... Nem tudok átmászni. És akkor belülről szétverem a dolgot. Na, itt is halottak vannak, az jó. That was clever. Mi volt a kos? Look out! Holy shit! Come on, the Protect the king! Ezt annyira nem mutatta jól. Véletlenül nyomtam meg a skill, de nem baj. Hey, come here! Ivar the Boneless. Huh. You make a pitiful dragon.
Hát, ha ide sárkány kellett volna, akkor... Nagyon gyenge sárkány. I felled the rotting old oak. He's not dead. No. I have something else planned. Spectacle, remember? He's nothing now but a sad sack of flesh. Kill him and be done with it. Oh, no. This will be good. I have something specific in mind. A place and a method. Come. All right, let's get this over with. Load this lump of lard onto your horse and we will go. Take care he stays alive. Hey. Van valami skill, bár most skill annyira nem kell. Where are we going? An overlook I found while scouting. A view, one fit for a dying king. There's no need for spectacle, Ivar. Did the man die? No, no, no. He must die with style. De nem... Őt vedd föl. Így. Tedd föl oda. Így. És szállj föl. Így. Na végre. How are you doing, dear king? Stay with us. You must not miss what is coming. Na, legalább a nyilaim újra töltődnek út közben. I killed King Ella, King Osbert, King Edmund, and now King Rodri. Who else can claim such a string of victories? Just finish me. It is not my place to interfere in this feud. Valhalla must look such a sight. Szerintem Does he most lesz breathe az, still? amire gondolok. Rodri, are you listening? For years I wore this scar with shame. Nicked by a Briton and left alive. I tried to cover it with a beard, a cloak. But as your fame grew, I began to beam with pride. A king gave me this mark. What say you to this, Rodri? Huh? Speak up, you old bag of sweat and grease. Here we are. Bring him close. Ja, mi az? Ezt nem én raktam le. Haul him up there, to the top, and keep him breathing. Finish this quickly, Ivar. See here? A hungry blade. Now comes the dragon to feed on his favorite meal. The blood eagle.
Ivar is this? The birth of a blood eagle is a sight to behold, my friend. First, I slice the length of your spine. Hát igen. That is a Norseman. The true essence of old heroes. The Blood Eagle has no true meaning for Ivar. He's doing it simply to take pleasure in suffering. Now, I pull back the flesh. The method will always outlive the meaning. Few in time will care why this man died. But the how, that is a song for the ages. The fog between good and evil grows thick over time. But glory never fades. There is nothing glorious here. Life is not pretty. It is a bloody fight. Out come the lungs! Azt hinné az ember, hogy Odin mekkora bölcs meg minden, de valójában sokszor inkább a rossz indulat süt All szavaiból. of Mercia can see him now. I've seen enough. We are not finished, Eivor. This saga we have written together, it needs an ending. Here and now. It is ended, Ivar. I'm done with this place. A fight to the death. You and me. If I win, I am the greatest Vikinger who ever lived. If I lose, what a tale you have to tell. You are battle-drunk, Ivar. Goodbye. Poor Ceolbert. He barely said a word. When? I pushed that dragon dagger into his heart. No. Just a soft little squeal. Then, nothing. You sick fucking backrot. The things a man must do. The trials one must face. The friends one must betray. To achieve one's destiny. And become king killer forevermore. Traitor. Ceolbert was... Like a son to me! Yes! Yes! So fight me, Wolf-Kissed, to a glorious death! This is life, Eivor! To fight high above the world! Valhalla awaits! Hold the moment, Eivor. Let me ask you something. Speak then, or I take your tongue. Will you see your father in Valhalla, Wolf-Kissed? Or is the coward in Helheim weeping tears of ice? Gold again! My long road ends. The Valkyries approach. My axe, Eivor. Hand me my weapon. Hát ez most a nehéz döntés, mert végül is egy áruló volt. De egye fene. Odin may have use for you, but this is more than you deserve.
Do not shame him. I hear their wings. Csodálatosan indult ez a stream. Carry the body to Courtford. We will say our goodbyes there. And send a message to Abba. Tell him his brother is dead. Ott nincs a közelben. Hát mondjuk félúton talán van egy. Mehetünk ide, itt jó lesz. Szóval Ivar megöltetse Robertet azért, hogy háborút szítson. Hát mit mondjak, ez a történet eddig nem volt túl, vagyis hát nem volt túl felemelő így a végére, pedig már a béke is megvolt, meg minden, és ez a hülye, ez elrontott mindent. Végkimenetel így is el lett sikálva, de igen, Ivar sajnos kiszámíthatatlan volt. Mondhatni, hogy nem volt éppen normális. Bárkit és bármit feláldozott azért, hogy a hülye bosszúvágyát be tudja teljesíteni. Ezért nem érdemelte volna meg a Valhallát, de végül is összességében sokat tett a népért, és jó harcos, tehát úgy voltam vele, hogy Odinnak lehet, hogy a hasznára lesz. Ugye ez az, amit el kell különíteni attól, hogy valaki rosszat tesz, meg attól, hogy valaki megérdemli el a harcosok útját a túlvilágon. Az a baj itt a Assassin's Creed szériában és az Odyssey-ben ugye megjárjuk a alvilágot. Bocsánat, hogyha valakinek elszpoilereztem ezzel. De megjárjuk az alvilágot Cassandrával, és az igazság az, hogy nem tudom, hogy tehát nem egyértelmű a dolog, mert azok is ilyen szimulációk. Tehát, hogy kicsit olyan, mintha a szimulációban lévő hogy is hívják a főszereplőnket? Mindegy, szóval a szimulációban lévő szereplőnk lépne be a szimuláción belül még egy szimulációba. Another dark day clouds our victory. Bishop. Abba. Dead at the hands of a Briton. I cannot imagine the shame my brother felt in his final hour. Were it not for this peace. I killed him. You? After peace was made, Ivar murdered Ceolbert and pinned the crime on Rodri to get another swing at him.
How do you come to know this? He told me himself. I am always one who desires the truth, Eivor. But this is a hard thing to hear. Did he die well? Most ez megint olyan kérdés, hogy nem tudom, hogy jó-e válasz akármelyik. Death at my hand was his final aim. He wanted the glory of a bloody end. An end you did not deny him. With Ivar gone, peace and quiet are now possible. That is something. I will console myself for the thought that we will meet again in Valhalla. Axe in hand. You will. For good or ill, he lived life by his own rules. What man can say better? He lived his life at cross purposes. I often found him strange and his actions puzzling. But not all men are meant to be understood. He needs a proper farewell. I will prepare a ship for his funeral pyre. Bishop, send word to Lady Angharad. Say that her husband died by treachery, and that Ivar has paid the price for it. As soon as I am able. Have you heard from King Ceolwulf? I cannot imagine his grief. He is felled by it. Still, he makes plans for this shire. I am to be alderman here. Therefore, Shropshire declares herself your friend and ally, and will remain so for the length of my days. I am grateful, Bishop. God go with you, Eivor, wherever you may lead. Jó, akkor a püspök veszi át itt a hatalmat, aki viszont a barátunk. Akkor ez így előnyös. Reméljük, hogy nem ősi rendtag egyébként, bár ő szerintem nem, mert az túl rendes volt végig. Nem mindegyik püspök és egyéb köcsög. Rawbringer of battlesong. Boneless one sails into a singing glory on a flaming water steed. Wind across the water. The battle maidens beat their wings to carry a king to Odin's hall of corpses. Ivar gone. Shropshire an ally. I should confer with Runby. Így van, megyünk tovább a sztorival. És felkerült egy gyors utazási pont a térképen. Valamit kaptam még? 2 pontot. Jó. Jöjjenek csak a pontok, legalább fejlődünk kicsit. 4-et kaptam, jó, mert 2 szintet értem. Igen, itt már nagyon sok XP-t vág hozzánk. Ja, ide akartam jönni egyet verselni itt a kollégával. Bár azt hiszem már nincs elég ilyen karakter, hogy fejlesszem a karizmát, de majd meglátjuk. You might be surprised. What do you want? I'd like to do with words what the Corran deprives my fists. What? I want to have a fighting match. I am ready to duel. My bet. Now speak. Let us see if your skills are a match for your pride. I am feared by all men, be they northern or Saxon. You look more like a coward. You're trembling, weak and waxen. Weak! Pathetically weak. Oh, you think you can scare me? I'm tougher than you. Test your might against mine and we'll see how you do. How dare you? Let
let's dispense with these poems and have a real row. If it's fighting you want, I shall take you on now. You think you're good with words, eh? How about your fists? I will have my winnings, please. Earn them! I'll kill you! Enough! You've proven yourself. I must say I'm impressed. A test for the mind and the body. Take what you've earned. Thank you. I will. Aha, még 3 kell hozzá. Lehet, hogy annyi lesz egyébként. Azt hittem több kell, mert ugye előzőnél is 4 kellett. Nem gondoltam volna, hogy ez így megmarad. Ez is XP volt. Igazából minden XP-t ad, amit csinálunk, szóval ezért megéri, hogyha valaki maxra akarja húzni a karakterét, megéri végig tolni az egész térképet. De persze igazából rengeteg idő, szóval nem tudom, megéri-e. Ebből a szempontból kettősség van bennem a Valhallával kapcsolatban, mert nagyon jó játék, nagyon élvezetesek a kis sztorik, de amikor térképet maxolsz, azért valljuk be, ekkora nagy nyílt világot, mire bejársz és mindent megcsinálsz, a végére nagyon megunod. Tehát ezért célszerű úgy csinálni, hogy én is, hogy a kis történetek mentén haladva, néha egy kicsit fosztogatni, néha egy kicsit gyűjtögetni, és amikor majd megvan az a felszerelés, amivel úgy gondoljuk, hogy végig tudjuk csinálni, akkor fölösleges beleállni komolyabb csatákba, vagy bármibe. Tehát nem kell túlzásba esni, vagy ilyen a komolyabb felderítésekbe, úgy értem, csatákba nyilván bele kell állni, mert az az izgalmas rész. Csak... Can you remind me? I've traveled this great country and found all manner of secrets. Plus, if you want access to Ja, ez my... a térképész, de én a épületre akartam rámenni, nem a emberre, csak valamiért félreértem ezt a gombnyomást a játék. Na, itt viszont van nekünk egy olyan, hogy ünnepi büfé. Ez jó sokba kerül. Ott a búza, azt akartam már mióta. Gabona termesztés. Ezt már akartam egy ideje. És ezt lehet még fejleszteni, jó? Hát az sosem árt a gabona. Volt még valami itt a környéken. Ja, a szarvasmarha. Meg ott lenn van az a napocska jel. Ja, az volt a... Ja, az a térképész. Itt a szarvasmarhás. Ez is bővíthető. Nem. Csak sokba kerül. Jó, mindegy, nem viszik túlzásba. Hát az is egy küldetés igazából, hogy felhúzzuk a várost, tehát lehetne még bőven mit fejleszteni rajt. Úgyhogy aki maxolni akar, az rengeteget beleölhet, energiát, időt. Jó, kaptam levelet. Wolfgar, so glad to see you. Ja, nem levelet kaptam. Looks like I have a new letter. Vagy mi ez?
Na, jó van, a Richardis úgymond megtért, vagy minek nevezzem. De miért nem a postaládámban volt a levél? Miért az asztalon külön? Pleasure to see you, Eivor. Nekem We is. are allied with Shropshire, but at a grievous cost. Young Chaelbert was killed. Yes, my scouts told me. Such a tragic death for so dubious a gain. I hope you paid his killers back in kind. Justice was done. Chaelbert will be remembered. He was good company in the short time he was with us. He was. Jó, ez a terület is a miénk, vagyis hát a szövetségesünk, nem a miénk. De ez bőven jó. Jó. Csinálhatjuk is tovább, de előtte hoztunk képességpontot. Így. A lényeges képességek már úgyis megvannak. Ja, igen. Mondjuk most sokáig távol voltam, mert voltam Franciaországban is, hogy lehet, hogy Randrinak is kéne egy kis törődés. De biztos nem fog megharagudni, ha most inkább a munkára I want to see the Alliance map. Na szóval, hát már nagyon sok minden nincsen. Itt van ez a cent. Ja, ide még nem is tudok jönni. Ez egy 130-as, és ezüst jár érte. Meg itt van ez. Ami 190-es, és ezüst jár érte. Hát kezdjük a kisebb területtel szerintem. A Tell me more centtel. about Kent. Úgy Basim Kent, has written, bocsánat. claiming to have found the woman Fulke and asking for your aid. Oh, He has taken shelter at St. Hadrian's Priory. Any news of Sigurd? Nothing he mentioned. But if he has found the paladin Fulke, Sigurd cannot be far behind. jó. Akkor megyünk igazából Sigurd után, vagyis hát Fulke után, jó? Ez viszi tovább a sztorit, nem tudom, hogy mennyire emlékeztek rá, hogy hol tart a Be dolog. safe, Eivor. Elég jól elhúzódott Basim has Eivor news of utazgatásai Sigurd. We miatt. should find him soon. Hoppá. Dag, Basim has brought word of Sigurd's location. We're leaving at once to find him. Well done, Eivor. After so long, it finally occurs to you to search for our Jarl. I applaud your half-hearted effort, but I will not be joining you. Dag, this is no joke. On the ship, now. Someone needs to stay home and direct the affairs of the settlement. As you seem to shun this place as often as possible, it must fall to me. Sigurd's life is at stake. We need you there. No, I am needed here. Do you doubt me so completely that you will not raise an axe to save your Jarl? A fine way of putting it, wolf-kissed. But go, find the Jarl, bring him back. Only do not get lost along the way, as you seem to more and more these days. This is not done, Dag. We will speak when I return. De kezd meghűlni. Új terület áll rendelkezésre, hogy szövetséget kössek. Miért most jelent meg? Hogy összevesztem a Degattal, Daggal, mindegy. Elég Dagatt egyébként végül is, szóval én mondhatom. Tudjátok, dagadtak, mi mondhatjuk egymásra, hogy dagat. Csak a soványak nem mondhatják ránk, hogy dagat. What do you have today? Aha. Dragúr figura fej. Nem annyira bolond. Take care of yourself out there. Drink plenty of fluids. Jó, iszok sok folyadékot, viszont I a must take my vérfarkas páncélt miért So nem long. tudod osztogatni You nekem? go Most on. I'll komolyan. still be here. Jó. I would like to... Igazából, amiért én most idejöttem, az ez. Mert ugye van egy ilyen, ami felkeltette az érdeklődésem.
Hát van ez is több megért szerintem. Ez is ilyen isteni cuccos. Nem rosszak ezek a csizmák, de ez mondjuk elég érdekes. Aha, ez mondjuk jó. Ez a kaszás nadrág, az annyira nem kereskedő. Jó, a nadrág részünk az jó. Fölsőt nem. A köpenyen agyalok még mindig, hogy meg kéne változtatni a küllemét. Alamut Hood mentora. Nem akartam feltétlenül, de mindegy. Alamut Hood mentora. Nézzük meg ezt így. Mivel véletlenül nyomtam rá. Ja, így lehet visszaállítani, aha. Kesztyűm az marad, jó, a sisak is marad, jó. Good work, I must say. Mindjárt megnézzük, hogy ez a sisak mennyire I'll see you menő. later, friend. Be well, my friend. Olyan maradjon, vagy nem maradjon itt a félszemű sisakos megoldás. Kicsit ilyen odinossá tesszük vele magunkat. Hát ha már ott egy sebb hely. Nem mutat szépen szerintem, nem jó. Na jó, menjünk oda, ez nagyon messze van, úgyhogy mindenképpen, ha tudunk, gyors utazunk. Itt is lehet majd fosztogatni is, úgyhogy... Hajrá! Aztán nem tudom, hogy mennyire húzzuk fel a várost maximumra. Azt se tudom, mennyi a maximum. Keressen meg Basimot. Ott van valaki. Did not Augustine make a distinction between faith and understanding? What I mean to say is, faith is paramount. Yes, for without it, Christ's sacrifice means nothing. He died to save us, did he not? From the original sin of Adam and Eve. Yet evil persists. Yes, evil persists because he gave us free will. Does a newborn babe, slain by a despot, have free will? Yes. No, I mean, that is too simplistic.
Or the priest whose heart is torn from his chest by the wolf? Judas, who was predestined to betray the Nazarene? Some argue Judas was used. Do my ears deceive me, Brother Hawkbert? You question the scriptures? Declare Judas an innocent? A preposterous blasphemy! No, that is not what I said. Brother Cedric, am I not the most pious of his servants? Out! Out! Making new friends? A person's tongue gives you a taste of their heart, Eivor. And such information is often useful. And how do these sallow Christians taste? It was only a figure of speech, Eivor. And I have tithed a bit already. Is this how it must be between us? Of course not. I'm grateful that you have come. So what of the Joy Kank of Fulke? In your message, you say you tracked her to Kent. She is here somewhere. And as of last month, Sigurd was with her. But there is no guarantee this will be the case tomorrow. So, what is your plan? We are deep in their god's heartland. A heathen and a heretic. To hunt Fulke, we'll need a Christian snare. Fulke is hardly a saint herself. These Christians abhor her strange ideas. True. But unlike us, she can carry herself as one of them. She won't hide from everyone. Not with a prisoner in tow. So, where to begin? I've made a friend. Abbot Cunibert. Full of pious fire. But with ambition that far outweighs his wit. And what does your friend Cunibert know? Come. I will introduce you. And we'll hear the full tale together. Az ősök eszköze. Have you found some peace in your time alone, Basim? I am always at peace, and never alone. I move among the people of the world with great joy. I watch them, study them, learn from them at all times. This is our duty. The Hidden One's calling. You know, for the first time since we met, you sound more like your apprentice than yourself. Surely Hytham sounds like me, if I have taught him well. Your creed and your tenets, you mean? That's right. And our sense of, how should I say, deep responsibility to the betterment of mankind. That's quite an ambition, but it doesn't explain what you see in Sigurd. My brother is not so generous. Ah, but your brother is someone special, important, and I want him to see that. I hope to show it to him. Is this not a blessed plot? God's own country. And this Eden should be given to his servants to tend. Abbot Cunibert. This is the Norse I spoke of. Ah, yes. And quite a fearsome one at that. Basim says you know the paladin Fulke. Indeed. The Lady Fulke passed this way not more than a month ago. We talked, we drank. Very pleasant woman. And where is she? Eivor will be your axe, Abbot. Whether to fell a tree or hew the limbs from an enemy. What have you promised him? Oh, just a trifle, Eivor. A little problem I believe you can help me with. Speak your terms plainly, Abbot. I'll decide if the bargain is worth my time. Ah, your wolf shows its teeth, Basim. Let's cut to the point. What favor would you ask in exchange for Fulke? Some weeks ago, our alderman in Kent was called to God. A terrible loss. King Alfred has chosen his replacement, but has not yet announced the name. I must know it. Now. All of Kent will see soon enough which Thane he has chosen. Why not wait? I want early access. To woo him, before his exalted position is made public and every fool is at his door. Who else knows the chosen man? The king's emissary. Sent with a letter of congratulations to the new alderman. Intercept him and bring me the news. When I know the Thane's name, we'll discuss how I might win his favor. Why not kill him in secret and petition Alfred for the seat? As a man of God, I cannot. Besides,
He who stands behind the throne can better pull on the puppet's threads. This emissary, how will I find him? Tunbridge Monastery sent word that the king's men always pass a few nights in their hospitality. Begin there. I'll get the Elderman's name. You find Fulke. All in good time. Now, if we're done, I have business up the south coast. Falkenston has the best fish in Wessex. Then I will find you there, when the Elderman's name is mine. Cunibert is ambitious, but well connected. We will not find Fulke without him. I suppose we'll see. What will you do? I'm not done playing with these Christians yet. I will see you in Falkenston. Oké. Hát... Basi módszerei sem olyan túl jók. Úgy mondjam, a rejtettek közt ő az egyik, aki talán legkevésbé bízható. Jó, nyilván nem azt várom, hogy a rejtettek 100%-ig becsületes emberek legyenek, de Basim az valahogy olyan, mint nem igazán menne az igazságnak. Mintha lenne valami vaj a füle mögött. Jó, hát aki játszott a Mirázsal, az úgyis sokat tud róla. Én ugye nem játszottam a Mirázsal még. Hogy fogok-e, azt sem tudom biztosan. Természetesen nem zárkozom el tőle. De hát nem olcsó, bár nem teljes áru játékként került ki. Várjunk csak. A fogadó ott van, a kolostor. Mi van, ha előbb kifosztom itt a kolostort? Do this alone. I found some lonely treasure, Eivor. Úgyis elég kevés volt a nyersanyagunk, úgyhogy ezt legalább most összeszedjük. Ez itt lesz bent. Hey, come here a moment. Help me out here! Majd meg kell nézni a ingeket is, hogy mi a helyzet.
Give me a hand with this! Alapul, mindjárt végzünk. Aztán. Na. Give me a hand! Wounds matching those made by sex and weapons. Now where to look for my prey. Stop. Na hát szó szerint kiharcoltam magam az épületből. Come! Help me with this! Won't take long! Ja, még itt van egy. Lumber into your fate. Take your last breath. Ja, ott van még egy olyan gyilkos. Csak nem tudom, miért kell fejszét rakni hozzá ahhoz, hogy bosszú meglegyen. Your killer has been slain. Rest well, stranger. Na, a raidet teljesítettük, az a lényeg. Na. Így már jó, szépen összeszedtük, amit kell. If Alfred's emissaries spend a few days here, someone may know where he went. I'm in no mood for wind belching, so choose your words well. I heard the king's men came through here, caused a stir. A man of your wit noticed them, I bet. I am witty. Finally, someone sees. I'm always telling the wife, but will she listen? Will she bollocks? Alfred's emissary. Where? Him and the bard ended up in a copse by the bridge doing Lord knows what. Sounded like they were murdering a cat. Singing? If you say so.
Who are you? Loitering and lollygagging. I'm looking for someone. An emissary from Alfred. Have you seen such a man? Ooh, la-di-da. Listen to you, all high and mighty. Get away with you, you valley lily. If you would rather feel the edge of my blade, it can be arranged. Yeah, that I respect. Forceful, to the point, as refreshing as a summer ale. You're a strange fish. Did you see the man or not? I did. He was getting pie-eyed with that bard Gowan and causing quite a ruckus. They left together. See? That wasn't hard, was it? Harder than it should have been. There was a bard drinking with the emissary. I should find him, see if he knows anything. Jó, hát nincs messze. Valahol itt lesz a fák körül. That ale-swamped scab can't have gone far. Túlparton van, vagy ott van a vízben? A vízben van valaki, de az nem az lesz szerintem. Miért futott el? Szerint karddal nem lehet horgászni. Ott van, amit keresek. Oh. Cold. Someone. You there. You alive? Patience is a tired horse. Ploddity plod plod. Another tottering teat sucker who can't hold his drink. Let's clear your head. Oh, it's cold as a witch's tit in here! God's truce! Fie on you! Oh, what infernal wakes me? Are you the Tail Weaver? Gowan the Dandelion. The seeds of my stories flit upon the winds of Wessex. But why, mule, do you kick my noggin? You and Alfred's emissary were drinking in the tavern. Tell me where he went. Were we? I was so ale-addled. Perhaps a small and silver thing upon my palm might help me recall? Have some coin and rent a proper bed for the night. Oh, bless you! For stories are my currency, friend. How else am I to make my living? A more honest profession? Plowing fields? Milking cows? Manual labor? God's blood! There's a fortress to the southeast where paladins pray by night and fight by day. Dover, on the White Cliffs. My thanks, and in return, wisdom. Too much beer piping will grow a fool in wit and words. My thanks, weaver of the obvious. Now leave me to my unholy punishment. Jó. Oda?
Tudom, hogy nem oda, mert oda az a izében van. Cyberpunkban, de... Most akkor is oda megyünk. The emissary made for Dover Fortress on the southeast coast. De azért azt eléggé túlzásnak érzem, hogy hónapok teltek el, mióta Sigurd elment. Biztos, hogy jó az irány. I'll be gentle if they spot me. És az olyan, hogy észrevesz egy őr, és akkor leveszi a csuk helyett Évor, és úgy megy át a többi őr közt. Hát ez megszakadt. Ez tök jó. Jó, hát ilyet ritkán szokott, akkor indítsuk el újra, meglátjuk, hogy mi lesz. Hoppá, na azóta semmi extra. Jól van. Na, történik valami? Nem. Megpróbáljuk még egyszer. Tök jó, hogy elsőre indult mostanában, és akkor most meg így hirtelen úgy döntött, hogy nem. Nem nagyon szokott így crashelni, nem tudom ez most minek köszönhető. Kameraképem az megint kezd csúnyába menni. És úgy néz ki, hogy ez a beállítás sem vált be, hát mindegy. Majd megpróbálom még megoldani a problémát, csak nem olyan egyszerű. De amúgy lehet, hogy a Valhalla végigjátszása után ezek a dolgok megoldódnak, ugyanis az a tervem, hogy full legyarulom az egész gépet és újra telepítem, és akkor meglátjuk, mire jutunk. A folytatás. Az apát galambja. Na. Na, hova tölt be?
Hello there. This could come in very handy. Így. These will come in very handy. One of my better pieces. It's just your style. Leaving already? Shame. I'll see you later, friend. Gyere. Nem tudom, hogy most ki fog-e dobni, de csak nem. Valahol itt dobott ki a kanyar után, nem? De lehet, hogy nem. De mondom, ezt a logikát nem tudom felfogni, hogy észrevesz egy őr, aki mellett ellovagolok, akkor egy 5 másodperc múlva Eivor lehajtja a csukjáját, hogy mindenki lássa az arcát, és ellovagol még 3-4 őr mellett, akik már azelőtt ráagróznak, hogy meglátnák, hogy ő kicsoda, az előző őr pedig még nem tudott nekik jelezni. Tehát nyilván egy hálózaton vannak, mint a Cyberpunkban ugye az emberek. És úgy nem értem, ilyen napon miért nem rakták be a hekkelést is Eivornak. Akkor reálisabb lenne. Dover. The emissary is somewhere here. Perhaps I can find the letter without bloodshed. The bard said paladins trained at this fortress. This will not be an easy fight. Hát én nem félek egy paladintól. Bár úgy rémlik, hogy Fulke egyébként kemény ellenfél, mint paladin. De ő szerintem itt most nem lesz, mert még csak egy levélért jövünk. Fulke az még odébb lesz valószínűleg. Itt se szeretnek, de természetesen nem hajtjuk fel a csukjánkat. Látszát föl. Szóval nézzük meg, hogy hova kéne menni itt a erődön belül. Aha. Itt dél-nyugati irányba kéne mennünk, azaz arra felé. Jó. Ezek észrevesznek a páncsikat. Na, hol vagyunk? Nagyjából ott, ahol kell. Na, hát most az a kérdés, hol találjuk meg azt a levelet? Ott lent vannak még emberek, lehet, hogy oda lent kéne próbálkozni. Hát ott van egy bejárat. Eivor, légy oly kedves, egy kicsit szedd már össze magad. Na. Köszönöm. Valahogy nyomkodom a shiftet, mint a hülyék, azt nem hajlandó gyorsan menni lopakodásban.
Let's take a closer look. Bocs. Igen. Azt nem tudom, hogy jól sejtem, hogy ide nem kell keresni, amit keresek, de... Azt a úgy térden szúrtam, hogy meghalt. Na, jó van. Némi nyilvesszőt azért vegyünk magunkhoz. Olyan sokat nem tudtam. Van valami piros. Meg itt föl... Ez jó, csak nem ott vagyunk, ahova kéne, hogy jöjjünk szerintem. Vagy igen? Nem, már szerintem nagyon eljöttem. Ja, ez már a másik irány. Jó, tehát ez volt úgymond a titkos bejárat. Jó. Ez megvan. Valahol arra kell bent lennie, annak, amit keresünk. Hát jó, de old meg vérontás nélkül, úgyhogy semmilyen útbaigazítás nincs. Jó. I need your eyes, my friend. Itt lesz ezen a területen. Csak nem itt lesz valahol. Madár sokat tud segíteni, de igazság szerint If I could steal the letter without killing the emissary, it'll keep me out of trouble. King's business. Guards! Guards! Jaj. Ezt nem így kellett volna, de... Alfred's chosen ealdorman is a thing called Titmund. The Abbot Cunibert will want to know. I should meet Basim and the Abbot in Fulkenston.
fogyni. Na. Oké, nem akar fölülni rá. Na. Menj a küldetés céljához. Out of my... Jó keresztül vágtattunk az erődön. Ugye azért nyomtam F-et, hogy megöljem, mert ugye hirtelen fölállt a küldött, és így veszélybe került a küldetés, hogy úgy mondjam. Amúgy a fehér meg a kék kölcsöket, azokat ki fogjuk farmolni az egész világon, én úgy tervezem. De ezt majd úgy fogom megoldani, hogy alig ha nem egy izében, egy ilyen maratoni stream formájában, amikor már nem kell dolgozni. Egy napot rászánok, és akkor lesz szünet természetesen. Oh, you must try my... Eivor, you have news? Kent's new ealdorman will be Thane Tedmund. Tedmund? Oh, the Lord is testing me. He is made mouse by you Danes. Barely leaves his fortress at Roosister. How might I gain his influence if he will not speak to me? Or to anyone? 'Tis a puzzle. To inspire loyalty, Tedmund must owe you something. Such as his life. Go on. A fortress stormed. A man kidnapped. If you beat back his enemy, saved him from sure death, his gratitude would be... Swell. It would know no bounds. But that fortress will be harder to pry open than a nun's knees. Perhaps. Perhaps not. Are you hiding something, Bassam? There is a lumber mill nearby, correct? Beamisfield. Alfred invests much in fortifying Wessex, and uses our forests to do so. The mill provides his wood. Tedmund is there. Impossible! How do you know? I heard rumors that Tedmund had been lured out of self-exile to manage work on the fortifications of Canterbury. Taking him from a lumberyard is less dangerous than assaulting a fortress. But your rescue attempt will not have the same flair. Is it worth it? It may still work. Yes. Yes. Bring him to the megaliths. And Fulke? When I have Tedmund's fealty, you shall have Fulke. Now go. I will rustle up a small rescue party. I do a roaring trade at Reculver and Tunbridge. They pay well for my catch. The monks? Do those parchment-skinned Christians ever eat meat? Don't you believe in Jesus? They refrain because he... Ide nem akar eljönni a lovam? Ja, de itt van. Where everyone's sticking a devil yield a ink? Inkább fürdőzik. Na végre. Na végre megy ez. I'm wary of this abbot, Bassam.
He is self-serving and evasive. Can he really deliver Folke? The abbot is a friend of Fulke's. That is clear. So long as he doesn't suspect our motive, we may have a chance. Indeed. This brings to mind a story. Perhaps you've heard of it. The Scorpion and the Frog. A children's story? A cautionary tale. The Scorpion wants to cross the river, but he cannot swim. So he enlists the help of the Frog. The Frog agrees to carry him on his back, extracting a promise that the Scorpion will not sting him. Let me guess. The Scorpion reneges, blaming his nature, and both drown. The Scorpion crosses the river and stings an innocent man, killing him. So what does this tale tell us? That your stories are clouded, and their meaning doubly so? It shows that every tale has 1,000 possible outcomes, many of which are surprising. If the abbot doesn't... Beamisville is just ahead. Lead. I will follow. I hope this chase will catch us a plump hen. Nothing more than this. If that leaden wit keeps his word. You prefer to work in the shadows. Basim. Ennél hülyebb dolgot nem is mondhattál volna. Már úgy értve, hogy basszus, én vagyok a viking, és lopakodom. Te vagy a asszaszín, és cseszel lopakodni, és közlöd, hogy te inkább az árnyékban dolgozol? Miért nem neked kéne egyébként? Csak mondom. De nem neki kéne mondom. Jó? Hát ott van egy kulcs, az biztos. Jó. Annyira nem látnak. És kérdés, hogy hol kell keresnünk azt a csávót. Na de most már ő is lopakodik amúgy. Valahogy azért csak készhez tért. Van két őr. Ennél a háznál, ahol a kulcs van, de ott is van egy kulcs. Most az a kérdés, hogy amit ott van, amit keresünk, jó? Attack on sight here. Get back to work! Time is coin! Danes! No! No! Protect me! Unionen, for your relief! Oh! Hey! Racing Birazine! Fleot! Schütte! Fundiat on the Werusa! Egy volt, csak remélem. Your death has been avenged, my friend. Racing Birazine! Fleot! Unionen, for your relief! Most megtaláltuk, de... Unionen, for your relief! Schütte! Fundiat on the Werusa! Igen? Unionen, for your relief! Most kéne tudnunk csinálni valamit vele? Vagy...
Shit! Fundiat on the Werusa! És jó. Csapnom kellett egyet a levegőbe, ahhoz, hogy eléggé megijedjem, ahhoz, hogy meg tudjam kötözni. Értem. Stop caterwauling and you'll live. Live? Oh, Saints protects me! Silence will save you, Tidmund. Silence, not your saints. You don't... Jó, hát 150 méter se, sőt 70 méter az gyalog elviszem. You don't... Milyen, hogy félmondatoknál megáll. In the name of Alfred, King of Wessex, I demand you release his royal subject into my care. Come no closer, Christian, else your man dies by my blade. Please, I'm not the man you want. Keep your eye on this one. He'll be worth a hefty bounty. Any false moves and I will snip your heels. We have your man. Now let's finish this shadow play and be gone. Are you sure that's Tedmund? He's dressed as a lord, but that man is shorter and fatter than I recall. I'm not Tedmund. I'm not. I swear upon the Holy Rood, I am not Thane Tedmund. What in heaven's name is happening here? Who are you? Speak quickly or I'll slit your throat and leave you for the crows. Shergar. I'm called Shergar. Lord Tedmund pays me a measly coin to serve as his double. Brother Shergar, you are far from Augustine's priory. I left the cloisters many moons ago, Your Holiness. The monastic life was not my calling. We can use you yet, Shergar. Summon Tedmund to a meeting. Get him out in the open. Tedmund has no care for me or what I have to say. My orders come by letter, never by mouth. I hardly know the man. You're of no use to us then. Perhaps I should just kill you, here and now. No, wait. Let me think. Danes. To storm the walls, you need Danes. There's a raiding camp west of here I was told to be wary of. Acting as Tedmund, I ordered a band of soldiers to capture them. If you hurry, you may be able to stop this. If another band of Danes wants to join our assault, we'll have the distraction we need to get inside Rochester. If the Saxons don't slaughter them first. I am still Tedmund to the men in the field. I could speak with their captain, send his men away. It's a fearless plan. The Nornir knit winding paths that cannot be unknotted. It seems Rochester was always in our path. Abbot, stay alert. We will send word when we're ready to capture Tedmund. And this fool? He knows much of our plan. Do what you want with him. I won't risk our plan on the shambling of this fool. Come, Brother Shergar. And perhaps today would be the time to consider a vow of silence? An army of Danes are all we need to take the fortress. Let us hope. It is best to snare a wasp with honey. Have you ever considered more subtlety? I leave manipulation to you, Basim. You appear to see it as an art. It is both art and science to bend a man to your will. They are firmly in control. Shergar was quick to betray his lord. Do you not think he would sell us out as swiftly? Perhaps. I do not presume to know a man's heart in so brief a meeting. His prattle was sad and ugly, like a weeping babe. For chittering squirrels. And yet I allow you to... And yet I allow you to squeak in my ear, along all the roads and byways of Kent. Because you are wise, and you see the same qualities in me. That must be it. We're nearing the camp. Let us hope there are Danes enough to storm a fortress. Otherwise, this abbot's game is a long one. It must be played, if we are to reclaim Sigurd.
feel something. Light and heat. Na. A lényeg, hogy Sigurdot vissza kell szereznünk. Ez lehet az a tábor. Those who remain must be saved, whatever the cost. Hogyan is lenne ez célszerű? Mondjuk itt akar a két sátor. You murdered our people! Men, women, children! Bleed you! Break you! Basim, ugye tudod, hogy ketten voltak. Egyiket én hátba szúrom, te miért nem tudsz a másik mögé lopakodni? We owe you our lives, friend. These Saxon whoresons would have killed us all. Yes, they would have. And now should chance to hit back. March with us on Rochester, and drain it of riches. I would gladly, friend. But we few will not break those iron-thick walls. And we have no allies in Wessex. None who could be called upon to attack their countrymen. Mercia will heed the call. Giedrich will provide our Vikingar halt. We'll send a message to Oxenfordshire. The men of Mercia would gladly take a swipe at Wessex. What is your name, warrior? Runa Egilsdottir. We need ships, Runa. We have a small fleet moored upriver, but a naval chain blocks passage to Rochester's walls. I'll remove it, and your people will bring their ships. Now, gather these fallen weapons and armor. Giedrich and the men of Oxenfordshire will need them to hide their Mercian origins. My warriors were denied Valhalla today. I cannot bear the idea of gifting their weapons to more Saxons. Their sacrifice was great. Their gift will be all the greater. And they will know justice with our victory. It will calm their restless shades, I promise. Will your men bring the armor to the battle? And what is our plan? In the morning you will go to Buckingham. Remind Giedrich of his promise. When you have his bond, meet me on the shore near Rochester with the ships. Abbot Cunibert must be warned in advance. He'll need time to muster his rescue party. Runa, that is your task. I'll tell you where to meet him before you leave. All seems in order. At first new light, I will leave. Good. That gives us time to drink. De hirtelen változtak a fényviszonyok. You traveled so far to carry out your duty. Is this the life of hidden one? Always on the move? Mine is not the usual path. The Creed does travel. Our ideals are universal. We believe that. So there's nowhere you call home? No place I call home. No. Weird. For me, home is family. But I have no family. No one? Not even Hytham? Parents, brothers, all dead. I lost my parents when I was 9 winters along. Without Sigurd, I would have. I would have. There is always one unbreakable bond. Yes. Children. They bewilder you. They can cause you so much worry. Fill you with joy
even stop your heart. And if you're lucky, they replace you. I was not so lucky. I had a son. I miss him terribly. Even now. I am sorry, Basim. He was taken from me. By someone I trusted. A friend, a mentor. A man who I would trust with anything. But a man you trust with anything can take everything. He took all I had. All I had. Na de most melyikről volt szó? Tehát, hogy Basimnak volt egy fia, vagy... Nem spoilerezek. Ruth's sister will not be an easy nut to crack. Time to prepare. Bár nem spoiler, hiszen ezt már megbeszéltük, hogy nagyon hasonlít Lokira. Szóval Lokinak a fiáról van szó, vagy Basimnak a fiáról? Mert ez sem mindegy. Nem tudom, érdekel amúgy, hogy milyen folytatást szánnak ennek a szériának. Csak attól tartok, hogy nagyon megkutyulják majd a dolgokat, mert itt a Valhallában elég jól sikerült azért a lore-t szerintem megcsinálni úgy, hogy ez tényleg egy nagyon jó lore legyen. És viszonylag érthetővé is tették. De... már a Mirázs is egy kicsit zavaró benne, vagy összezavarja a dolgokat. És igazából Basim érdekeit annyira nem fogjuk fel belőle. Nem tudom a folytatásban ki lesz a főszereplő, vagy miért. Mert hát ugye a Mirázs az nem folytatás. Nem tudom, hogy ez a megközelítés mennyire jó, amit most csinálok. Ott a lánc. Na most a láncnál lehet, hogy van pont egy gyenge pontja a várnak. A túloldalra jelzi egyébként. Aha, túloldalon van. Jó, hát akkor átúszunk. Jó, itt nem látok föl most embereket. Várfalon. Az ajtó zárva, ez viszont kell akkor egy kulcs. I need to clear this fort and break this chain to get our ships safely upriver. Ott a kulcs. The mechanism should be inside. Ó, te jó ég. Nem tudsz. Na azért, nem akart följebb mászni. Na, azt mondja, hogy hol a kulcs? Még egyszer. Előbb már, ott a kulcs. Kulcs megvan.
Ott lent lesz a lánc. Na most le. Ja, itt most fölgajdultak, mert engem keresnek. Jó. Mert a kulcs megszerzését azt nem csináltam a legcsendesebben, hogy úgy fogalmazzak. Az esetleg megfordulhat, attól félek, hogy észrevesz, a többi úgy nézem, nem fog. Jó. Tökéletes. Na, hol kell? Ja? Hoppá. Ez az. With the chain down, Gietrich and the ships can get through. Ja, ezen nem tudok kiugrani. Szépen megoldottam szerintem. What set the spark to Baldur's Bane? It is as I dreamed. Fire and ruin. Az nem tudom, hogy a szobor mi akart lenni, lehet, hogy valami titkos dolog. Jó. Hát mielőtt nekiesnénk itt a ostromnak, mert hát nyilván az jön, akkor most én véget szakítok ennek a streamnek. Köszönöm a figyelmeteket, megpróbálok a közeljövőben egy kicsit sűrűbben lenni. Aztán véget vetünk a sztorinak, aztán meglátjuk, mit hoz a jövő. Tervezek sok mindent, Horizon Zero Dawn-tól elkezdve mindenféle egyéb végigjátszást, magyarul természetesen. Ha már a magyarítások.hu-n a kézi magyarítások készítői besztrájkoltak, és mindent lejegeltek, minden egyes magyarítást, amivel foglalkoztak. Hogy mondjam, értem én azt, hogy nagyon zavaró tud lenni, hogyha az emberek kérdezgetik, hogy na, hogy álltok, meg mikorra lesz kész, meg stb. De én azt mondom, hogy ezt lehet ignorálni. Viszont az, hogy azért eldobunk egy projektet, és hiába mondják azt, hát a Horizon Zero Dawn már 80%-on volt tavaly november óta.
elhiszem, hogy nehéz. És legutóbbi info az volt, a fórumban ki is írták, hogy addig nem változtatnak státuszt, és addig nem teszik elérhetővé, míg nem lektorálták, de hogy már kész van a fordítás. Ez hónapokkal ezelőtt került ki ez az írás. És ugye többen kérdezték, hogy nagyjából mikorra várható, stb. És ezen felhúzták magukat, és olyan stílusban reagáltak, amit szerintem sem reális. Persze idegesítő, ha folyamatosan cseszegetik az embert, hogy mikor lesz már kész, de ezt is valahol meg kell tanulni, kezelni. És ezért fogták, lejegelték az egész projektet. És nem mondják nekem azt, hogy nem haladtak, vagy hogy nem akar, tehát hogy nem végeztek volna, ha haladnak vele. Egyszerűen félrerakták azért, mert az emberek türelmetlenek voltak. És itt két dolog van most, ezt én úgy tudnám mondani, hogy valaki itt látszik például az, mondjuk most mondok valamit, hogy tekintettel arra, hogy ez nyilvánosan megy, ez a magyarítások pont. Meg mit tudom én, már úgy értve, hogy egy nyilván itt a nagy közösségnek készülnek a dolgok, tehát ezt valamilyen szinten lehet így értelmezni. Tegyük fel, hogy van egy ember, aki jótékonykodik. Ezt most úgy értsük, hogy mit tudom én, van mondjuk 3-4 hajléktalan, aki mellett mikor elsétál, minden egyes nap beledob, mit tudom én, egy 1000-est a kis pohárkájukba. Na most, ez tök jó, de így megy hónapokig, vagy lehet akár évekig, tök mindegy, és egyszer csak azt mondja, hogy hát most nincs nálam pénz, nem tudom mikor lesz, majd lesz, és így elsétál mellettük. És így a 5.-6. alkalom után valamelyik hajléktalan, például türelmetlenebb, és megkérdezi, hogy elnézést, de mikor lesz pénzed, mert hogy már nem ettünk egy hónapja megint, vagy egy hete, és hát jó lenne. És akkor erre azt mondja, hogy jó, akkor soha többet nem kaptok, és felejtsetek el. Na, körülbelül ez a szint, hogy igen, az egy jótékonyság velünk szemben, és egy nagy gesztus, hogy ők lemagyarítják a játékokat, és ezt nagyon köszönjük is nekik. Ellenben, hogyha kíváncsiskodunk, tehát nem az, hogy követelés volt, hogy legyen kész akkorra. Persze van, aki troll, és van, aki ilyen, de körülbelül a 1000 emberből, aki esetleg várja a magyarítást, vagy 5000, vagy 10.000 emberből, vagy nem tudom mennyi várja a magyarítást, abból 1 vagy 2, aki ilyen. És az az 1 vagy 2, mivel szólt, ezért a többi sem kap semmit. Innentől kezdve az már nem jótékonyság. Tehát most kérdés az, hogy a magyarítók miért csinálják a magyarítást. Ha azért, hogy magyarítást biztosítsanak az embereknek, nem kell kiírni progresszt. Tényleg nem kell, akkor ne írjunk ki progresszt. De ne is jegeljük le azért, mert valaki megkérdezi, hogy mikorra lesz kész. Azt ki lehet írni, hogy dolgozunk rajta, majd lesz. És akkor az ember időnként fölnéz, de abból a szempontból jó a progressz, hogy legalább látják az emberek, hogy halad. És akkor nem az van, hogy jó, elkezdték, de úgyse lesz semmi. Mert olyan is volt, aki elkezdett magyarítani, és nem lett semmi belőle. Mert nem jutott rá ideje, vagy ki tudja. Valamiért feladta. Ilyenek is vannak természetesen. De hát sok egyéb más is van. Most az egyik nagyon érdekes példa, ott volt például a Mass Effect Andromeda, amihez lehetetlen magyarítást készíteni, természetesen, a magyarítások.hu-n ez kint volt, lehet, hogy még kint is van ez a hír. Ellenben a gépi magyarításokon van fönt olyan magyarítás, amit az eredeti Andromédával tökéletesen lehet használni. Oké, hogy nem tökéletes a magyarítás, nincs rendesen lektorálva, AI fordította, csak itt ugye az a probléma, hogy mondjam, nem állt úgy neki senki annó. Na mindegy, ez nyilván nem izélem őket emiatt, a probléma az inkább, ahogy hozzáállnak a közönséghez sokszor. Nem azok, akik csinálják, akik végigcsinálják, mert pont az, hogy van rajtuk nyomás sok esetben, de ha jót akarnak, akkor most egy-két hülye miatt, aki meg mer kérdezni valamit,
egyszerűen az illetőket ki kell tiltani az oldalról, vagy kell valami olyan rendszer, tényleg egy regisztrációs rendszer kell a magyarítások.hu oldalára, és akkor aki olyan, azt egyszerűen ki lehet tiltani, azt csókolom. Sokkal egyszerűbb, mint az, hogy bejegeljük a magyarításokat, és akkor nem magyarítunk játékokat. Mert én is most már a gépi magyarításokra vagyok ráfanyalodva majdnem minden játéknál, mert az van általában, míg a kézi nem készül el. Azért, most is nem is tudom milyen játékot kerestem, mert le van jegelve az összes magyarítás. És a kézi magyarítás, valljuk be, hogy sokkal precízebb és sokkal jobb általában, mint a gépi. Igaz, hogy most már az AI nagyon profin csinálja, de akkor is megfigyelhető ez. Na mindegy. Úgyhogy én azért várom, hogy legyenek magyarítások. Mindig megnézem a magyarítások.hu-n is, de az az igazság, hogy az egy nagy csalódás nekem, hogy aki szenvedélyből magyarít, tehát azért magyarít, hogy segítsen, az azért adja fel, meg azért hagyja abba, mert van egy-két ember, aki esetleg más hangnemben szól, de hozzáteszem, a magyarítókat sem kell félteni, mert volt, aki olyan hangnemben írt vissza, hogy így azt a kurva. És akkor nem is veszik észre magukon, tehát, hogy, mert volt egy ilyen is, hogy egy admin próbálta ott menteni a menthetőt az egyik ilyen hozzászólásnál, hogy hát a magyarító nem olyan hangsúllyal írta, lehet persze úgy is értelmezni, de miért kell egyből a rossz... Mi az, hogy nem olyan hangsúllyal írta? Tehát akárhányszor elolvastam, próbáltam pozitívan értelmezni, nem volt pozitív értelmezése. Tehát az egy az egyben az beszólás volt annak, aki érdeklődött, hogy mikor lesz kész. És nem az, hogy bunkón, hanem az illető tényleg megkérdezte, hogy hát leírta, hogy ugye most már november óta van, vagy nem tudom, most mondtam egy de előbb is ugye novembert mondtam, azért most ez ugrott be, de mit tudom én, hónapok óta van írva, hogy ennyi százalék, és hogy szeretnék érdeklődni, hogy haladtatok-e, vagy várható-e valami esetleg, vagy egy előzetes magyarítás, vagy hogy mikorra várható a teljes, vagy akármi, de egy normális hangnemben, és erre kapott bunkó választ, konkrétan el lett küldve majdnem a francba, és akkor ezt védte meg az admin, mikor ezt kikérte magának egy-két magyarítást váró személy, hogy hát hogyan beszél, már ne haragudjatok. Tehát, hogy a tiszteletet mindkét irányban meg kell adni, tehát aki nem adja meg a tiszteletet, azt lehet bannolni az oldalról, vagyis hát nem lehet, mert ahhoz egy regisztrációs rendszer kell, hogy csak aki regisztrált, az nézhessen magyarítást, és akkor az illetőt ki lehet bannolni, hogyha a fórumon olyasmit ír, amit nem kéne. Akkor lenne felelősség. Ez elsőre egy nagyobb kontroll is lenne, mert tényleg egy felelősséged lenne, hogy ha írsz valamit, kirúgnak onnan a francba, azt nem tudsz regisztrálni, mert mondjuk lehet IP-bant is csinálni. Tehát. Na mindegy. Ez egy összetettebb dolog szerintem. A lényeg az, hogy a tiszteletet meg kell adni minden irányba, és nem csak a magyarításoknál, minden oldalon. Akkor is, ha valakit nem szeretsz, attól még meg kell adni neki az alapvető tiszteletet, ami azért jár neki, mert ő egy emberi lény. Tehát szerintem ez a minimum, szóval ha eddig nem adtad meg valakinek, akkor előfordul, hogy az ember dühében nem adja meg. Én is volt, hogy beszéltem már úgy valakivel, hogy nem kellett volna, de általában az illető, hát most mondjam azt, hogy megérdemli, nyilván nem érdemli meg, viszont effektíve nem mindegy ő, hogy viselkedik, mert ha már sokadjára nem adja meg a tiszteletet, vagy olyan hangot enged meg magának velem szembe, akkor én is megmerem engedni. De csak ha ideges vagyok, egyébként ha nem vagyok ideges, én sem. Na de mindegy, nem ez. A lényeg, már nagyon eltértem a tárgytól. Igazából a lényeg az, hogy köszönöm a figyelmeteket, és hamarosan folytatjuk, és már közeledik a végjáték. Bár annyira nem, mert még szerintem elég sok van a sztoriból, de nem baj, csináljuk, és majd szépen haladgatunk. Sziasztok!